Már a bejáratnál egy berendezett pult várta a látogatókat pénteken. Itt csótányokat lehetett simogatni, majd amikor a papagájt elvitték, egy kígyó is előkerült, amihez szintén elég közel lehetett kerülni. Az állatkertek éjszakáján egészen közelről is megismerhették a látogatók az állatparkot. Tavalyi évben állatkertek éjszakáján indítottuk el először, hogy a látogatóink bepillantást nyernek a kulisszák mögé, tehát olyan helyekre is bemehetnek, amit ugye csak az állatkert dolgozói használnak. Ezen az estén megnézhetik az elefántház háttérterét, a takarmány konyháját, a gazdasági udvarunkban található állatorvosi rendelőt, a tigris medveházat, illetve a takarmány konyhánkat, és természetesen ilyenkor nagyon sok érdekes információhoz is jutnak, mivel az állatkert kollégái ott várják az érdeklődőket, és szívesen válaszolnak a kérdéseikre, illetve mesélnek az ő munkájukról. Állatkertek éjszakáján szokásos programunk még a Nem szeretem állatok simogatása, ez szintén nagyon kedvelt. Ugye ilyenkor simogathatnak kígyót, szakállasagálmát, kézbe vehetnek bütykös csótányt, illetve csuklyáspatkányokkal is egy kicsit közelebbről megismerkedhetnek, és aki nem szereti őket, talán ilyenkor egy picit legyőzheti a félelmeiket. Ezen az estén program még a ragadozók vacsorája, amikor ugye a tigrisek, az oroszlánok és a vadkutyák látványetetését tekinthetik meg a látogatók. A tigrisek számára különlegességekkel készültek a gondozók. Az ótáboros gyermekek a hét folyamán készítették el ezeket a papírhattyúkat és a rénszarvast, ezekbe került a ragadozók ínyentsége, majd az állatkert munkatársai ezeket jó előre bekészítették a kifutóba. A tigrisek ekkor még türelmetlenül vártak a rácsok mögött. A kiengedés után az egyik nagymacska idejében megtalálta a finomságokat, melyre másnak is fájt a foga. A ragadozók látványetetése volt az egyik legkedveltebb program az állatkertek éjszakáján. Az emberek már fél órával a kezdet előtt várakoztak, nehogy lemaradjanak valamiről. Eddig a tigris etetést láttuk. Az tetszett. Érdekes volt azért látni, hogy veti rá magát egy ilyen nagy ragadozó a húsa. Milyen programra szeretnének még elmenni, és mi a véleményük így az állatkertről? Hát ő végig itt szeretnénk maradni még a többi programon is. Mi szeretjük a Győri Állatkertet, minden évben ellátogatunk ide. De a többiek is nagyon elégedettek voltak a szervezéssel és a programokkal. 4 évvel ezelőtt jártunk itt, aztán úgy gondoltuk, hogy most ideje megint eljönni, mert hát ugye állatkertek éjszakája van, és ez egy nagyon jó dolog. Mi a kedvenc program, vagy mi volt a kedvenc? Nekem az őzikék etetése. Én arra már nagyon régóta vágyom. És hát 4 évvel ezelőtt is nagyon jól sikerült, aztán most is. 4 éve volt akkor utoljára. Ahhoz képest milyen, hogy tetszenek a változások? Azért elég sok minden változott. Hát ugye úgy lett a bejárat, az nagyon, nagyon tetszetős számomra, legalábbis ez a vízeséssel szerintem nagyon jól sikerült. Meg hát szerintem sokkal otthonosabb az egész. Szóval gratulálni tudok csak a gondozóknak, meg mindenkinek, aki ezt így létrehozta. Nagyon jó. Azt szeretjük, hogy ilyenkor olyan helyekre is bejutunk, ahova amúgy nem jutunk be, amikor jövünk az állatkertbe, és szeretjük megnézni, hogy hogyan is gondozzák őket, és hol élnek. Az állatkertek éjszakáján is majd 2000-en látogattak el az állatparkba. A tömeg a nyári forróság ellenére sem akart kimaradni semmiből, így sokan az ósóra sem fértek be, ami naponta 2-szer, továbbra is az egyik legnépszerűbb program a Győri Állatkertben.